Sziasztok! Most azoknak készítek egy kirakást, akik ilyen hármas kapcsolatban vannak, tehát ahol van egy együtt élő pár, és hozzájuk becsatlakozott egy plusz személy, vagy hát lehet, hogy több is. Tehát van két pár, energetikailag két pár, akik együtt élnek, és van egy másik pár, akik energetikailag ugyan együtt vannak, de fizikai valóságukban nem együtt öltik az életüket, vagyis egy jelentős részét nem együtt öltik. És a különlegesség az, hogy a középső személy, a két párnak a közös személye az ugyanaz, tehát ettől lesz három kapcsolódó embernek a kapcsolata, úgyhogy hozzá is kezdünk, és megnézzük azt, hogy mit lehet tudni azokról, akik jelenleg együtt élnek. Az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, erre vagyok kíváncsi, ezt kérdezem meg legelőször is, hogy mi az, amit az együtt élő pár kapcsolatáról megtudhatunk, és kettőt kérnék a női részről, és kettőt a férfi részéről, és kérlek helyettesítsétek be úgy, ahogy ez titeket érint, a nőt, férfit lecserélve olyanra, ahogy az számotokra megfelelő. Hát olyan, mintha úgy érzékelné a nő, hogy valamilyen változás van az életükben, méghozzá a korábban jól működő dolgok, az mintha kezdenének elromlani. De hogyan? És akkor erre kérnék szépen az utazásra bővebb információt, hogy hogyan romlanak el, hova mennek itt a dolgok. És a szerencsére is kérnék. Hát lehetséges, hogy nem elromlani, hanem legalábbis úgy érzékeli, hogy valami olyan állapotba kerülnek a kapcsolatuk, olyan állapotba kerül, ahol a mindennapi dolgok jönnek előtérbe, vagy jutnak előtérbe, és talán inkább úgy mondanám, hogy itt a múltból való táplálkozás nyilvánul meg, tehát, hogy a múltbeli jó dolgok, azok tartják össze őket, az ígéretek, amit a múltban megtettek, illetve, mint mondom, a hétköznapok valósága. Tehát például ilyenre gondolok itt, hogyha vannak gyerekek, akkor kimegy a gyerekekért, kiintézi ezt, kicsinálja azt, tehát, hogy ezt tartja őket össze. És olyan, minthogyha ő néha azt is érzékelné, hogy ez érzelmileg, vagy legalábbis ő benne, ez érzelmileg ilyen megújulást eredményez. És itt nagyon azt érzem, hogy ő benne van ez az érzelmi megújulás, tehát az, hogy olyan ismerősen történnek a dolgok, hogy a régi megszokás szerint mennek, na ez az, amikor a komfortzónába visszahelyezkedem, és ettől nyugszom meg. Tehát ez a komfortzóna lényege, hogy pontosan amit itt én érzek, hogy ő úgy gondolja, hogy a szerencse ugyan változik, de azért olyan irányba változott, hogy ők vissza tudták szedni a régi megszokásaikat, és ez adja számára a biztonságérzetet. És ezt nevezzük komfortzónának tulajdonképpen. Mi is a középső személy, a férfi, ő pedig úgy érzi, hogy a kapcsolat stabilizálódott, legalábbis egy bizonyos szinten, és akkor itt kérnék szépen a házra.
és kérnék még a lelkészre is. Hát ő nem úgy éli meg ezt a kapcsolatot, mint ahogy a párja, mert ő sokkal inkább azt látja, hogy ezek a heves szóváltások, azok valamennyire csitultak, azok valahogy kiegyensúlyozódtak, de, de ő nem úgy látja, mint ahogy a párja, hogy visszakerültünk a komfortzónába. Én nekem ez inkább azt mutatja, hogy itt a szőnyegalásapás történt, hogy nem lett valójában megoldva az alapproblémájuk, viszont azzal, hogy visszatértek egy korábbi állapotba, elkezdték ugyanazt a játékot játszani, amit korábban. Ez a női felett biztonságérzettel tölti el, ugyanakkor a férfit, a középső személyt úgy látom, hogy ő viszont legalábbis érzéseiben, ő ezt nagyon is érzi, hogy ez csak egy olyan állapot, hogy éppen most nem azt csináljuk, tehát éppen most nem veszekszünk, éppen most nem marjuk egymást, de ez nem azt jelenti, hogy ő megnyugodott volna a helyzet jelenlegi állásában. Jó, akkor megnézzük, hogy mi a másik kapcsolat, milyen állapotban van, és akkor ott is 2 kérek a férfi részéről, a másik kapcsolat jelenlegi állapotáról, hogy ott milyen, és a nő részéről is 2 kérek. Nos, úgy tűnik, hogy itt olyan, mintha továbbra is fennállnának a titkok, rejtett dolgok, tehát, hogy bármennyire is azt érzi az együtt élő társa, hogy itt normalizálódott a helyzet, itt olyan, mintha a középső személy visszatért volna a titkos dolgokhoz, és akkor itt kérek szépen az utazásra. És a tolvajra is. Ebből nekem az jön át, hogy ő nem tudja függetleníteni magát ettől a kapcsolattól, nem tudja, bár ott a távolság közöttük, ott van a félelem, a bizonytalanság, hogy hová vezet ez az egész, de ez olyan, mintha ő nem tudná ezt abba hagyni, és ezért látom én azt, hogy újra feléled ez a titkolózás, ez a rejtelem itt a kapcsolatban. És a párja részéről pedig az látszik, hogy vannak találkozások, tehát, hogy úgy éli meg, hogy ezek a találkozások nagyon jók, és akkor lássuk, mit tudhatunk meg a látogatásról. És a pénzről. Hát ő azt látja, hogy ez a kapcsolat valahogy hasonlóan éli meg, mint a középső személy. Tehát, hogy a középső személy is úgy van, hogy nem igazán tudja elengedni ezt a kapcsolatot, és itt ő sem tudja még elengedni ezt a kapcsolatot. Olyan, mint hogyha 2 ember, tehát itt pont egymással szembe jöttek ki, egymást figyelik, távolról nézik, olyan érzésem van, hogy ők próbálnak magukra koncentrálni, figyelni, de titkon mégis a másikat lesik, tehát hogy nem tudják elengedni ezt az egészet. Most határozottan azt érzem, hogy ők megpróbálnak, vagy kísérletet tettek
tesznek arra, hogy ezt a kapcsolatot megszakítsák egymással, de a lapok szerint az mutatkozik, hogy egyelőre nem megy ez nekik, hogy a kettejük kapcsolatát csak úgy kidobják. Jó, megnézzük akkor azt, hogy hogyan vélekednek egymásról, hogyan gondolkodnak egymásról a párok. Mit gondolnak egymásról a párok? Erre keressük a választ. Tehát az együtt élő pár nő tagja, itt nővel jelölt személye, tehát együtt élő pár nő tagja hogyan gondol a férfi, vagyis a középső személyre, kettőt kérek rá, hogy ő mit gondol a párjáról. És mit gondol a középső személy a párjáról? A társ, ő azt gondolja, hogy talán, és nagyon érdekes volt, amikor leraktam a tolvajt, akkor még mielőtt láttam volna, hogy a tolvajról van szó, már akkor is úgy gondoltam, hogy ide kell rakni, mert nem mindegy, hogy mit, vagy hova teszem a tolvajt, például kifejezetten nem mindegy, és itt határozottan azt éreztem, hogy így kell sorba rakjam, és azt gondolja, hogy a párja szomorúan figyeli, vagy bánkódik, valami ilyen érzést érzékelek, hogy a hármas kapcsolódásnak vége lett, vagy hogy amiatt, de mondom, itt a társ, ő határozottan úgy érzem, hogy ő a visszarendeződést éli meg, és ez szerint gondolkodik, és akkor kérnék szépen még az özvegy férfira is. És a tolvajra is. Azt hiszem, hogy a társ, ő úgy gondolja, hogy itt valami olyan váratlan esemény történt a középső személy részéről, ami vagy anyagi nehézségeket okozott neki, és talán ebből fakadóan gondolja ő azt, hogy most visszább lépett, és visszahátrált, mert mind a két plusz információ utal arra, hogy itt anyagi problémák is lehetnek, és ennek mondjuk a társ sem örül, de lehet, hogy ő azt gondolja, hogy a középső személynek a meghátrálása, vagy kihátrálása a hármas kapcsolatból, annak az anyagiak változása volt az alapvető oka. Ugyanakkor a középső személy pedig azt gondolja, hogy a vele együtt élő társ az továbbra is figyeli őt, figyelemmel kíséri azt, hogy neki az érzelmeit, a szerelmi életét, és akkor még erre kérnék szépen a félelemre, féltékenységre. És a szerelemre is kérek. Igen, szóval, hogy a társáról azt gondolja, hogy az figyelemmel kíséri az ő életét, hogy mit csinál, kivel találkozik,
miről gondolkodik, tehát egyáltalán azt, hogy hogyan érez, illetve hogy van-e még ez a hármas kapcsolódás, és most az jön nekem, hogy olyan, mintha emlékeztetné őt a múltban, hogy már csinált ilyet, és azért gondolja, hogy a társa ezzel van elfoglalva, miközben ugye azt látjuk, hogy a társa pedig úgy véli, hogy a kapcsolódás legalábbis egyenlőre szünetel, vagy nincsen, vagy megszűnt. Ez azt is jelentheti, hogy a középső személy nagyon jól játsza ezt a szerepet, mármint ezt a bánom bűneimet, és visszatérek a régi dolgokhoz, és ez nagyon határozottan ez jön, hogy ő nagyon ügyesen játsza ezt el, olyannyira, hogy meg tudja téveszteni azt az embert, akivel együtt él, ki tudja mióta. De pont lehet, hogy azért, mert régóta, ezért jól kiismerte, de azt látom, hogy itt a középső személy jól játszik otthon, mármint el tudja adni azt, amit ő szeretne. És megnézzük a másik kapcsolatban, hogy mit gondol a párjáról, az ottani párjáról a középső személy, mit gondol a harmadik félről, erre kérnék szépen 2, mit gondol a másik párjáról, és a harmadik fél mit gondol a középső személyről. Hát a párjáról itt azt gondolja a középső személy, hogy stabilan külön vannak, és messze van, és hogy nincsen vele. Igazából ez jön, hogy nincs vele. És a házra kérnék szépen még pluszba. És a katonatisztre is kérek még. Igen, itt megint arra jönne utalás, hogy ő nagyon sokat nosztalgiázik, vagy nagyon sokat gondol a régi reményeire, azokra a reményekre, amikor ő még ebből a kapcsolatból valami szépet remélt, és azon is gondolkodik a párjával kapcsolatban, hogy meg kellene újítani ezt a köztük lévő kapcsolatot, és újra kellene találkozni. Tehát az előbb is már ez jött ki, hogy arra utaltak a lapok, hogy itt újra indult valami, vagy indul, és itt is azt mutatják a lapok, hogy itt annyira jó érzés együtt lenni, hogy ezért az újrainduláson gondolkodik. És a párja is azt éli meg, hogy valami változás történik, valami nagy átalakulás van folyamatban. Lehetséges, hogy a viták közöttük másképpen alakulnak, mint korábban, vagy nincsenek is egyáltalán, de mindjárt rákerünk még mi a halál itt, mit tudhatunk meg róla. És a bosszúságra is kérek. Igen, tehát azt mutatja, hogy változik úgy látja, úgy gondolja, hogy a középső személyben valami átalakulás van folyamatban, és minthogyha itt azokat a mély gondolatokat, ami benne volt a középső szemében, az alakulna át, és ennek a megnyilvánulása az, hogy más lett a beszélgetés minősége, kevésbé heves, kevésbé ingerült, hanem amikor ők beszélnek, akkor egy sokkal szelidebb kommunikációt érzékelek itt közöttük. Persze ennek ugye lehet oka az is, hogy a harmadik fél is változott közben, csak mondjuk ezt ő esetleg nem így érzékeli, csak azt látja, hogy a másik személy változik, és ez megint nagyon jó példa arra, hogy amit sokszor szoktunk mondani, hogyha mi változunk, akkor a másik is így reagál. Tehát, hogyha mi
Például, hogyha idegesek vagyunk, és úgy kezdünk el valakivel beszélgetni, akkor óhatatlanul a másik is átveszi ezt az ideges, ingerült stílust, még hogyha nem is emeljük fel a hangunkat, akkor is ilyen pattogóvá, rövidre zárt mondatokká vál a kommunikációnk, és ugyanígy van minden másban is. Tehát azért mondom, hogy érdemes így tudatosan figyelnünk arra, hogy hogyan gondolkodunk, hogy hogyan nyilvánulunk meg, mert a másik fél ezt rögtön érzékeli. És például nagyon gyakran találkozom azzal, hogy én is olyan élethelyzetben voltam, amikor kénytelen voltam megtenni határozottan, kvázi férfiként dolgokat, és rá kellett jönnöm, hogy ez viszont a férfiakat ez így elűzi, mert ahogy megjegyezték, hogy egy férfi ismerős, vagy egy kliens, hogy hát férfival ő nem szeretne együtt lenni. És itt van a lényeg. Tehát ő érzi az energiát, és ő nem férfi energiával akar együtt lenni, hanem egy női energiával. És ez bizony főleg azoknak a sajátossága, hogy férfi energiában tobzódnak, akiknek ilyen volt az életük, és meg kellett tenni, és itt számukra nagyon fontos lehet az átalakulás, ez a része. Na de megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, tehát először a középső személy és a vele együtt élő társának az érzéseit nézzük. Kettőt kérnék szépen arra, hogy hogyan érez az együtt élő társ a középső személy felé. Mit érez iránta? És mit érez a középső személy a társa iránt? Hát a társ részéről azt látom, hogy ő a múltba tekint, érzelmileg is, és nem csak a kapcsolat jellegéből, hanem állandóan a múltnak az emlékeiből próbál táplálkozni, és közben pedig magányos. És akkor kérnék szépen itt az ajándékra plusz információt, és az özvegyasszonyra is. Úgy látom, kezdő is valamiféle átalakuláson átmenni. Feltételezem, hogy neki is elérkezett az az idő, amikor meg kell értenie azt, hogy az érzelmek az nem biztos, vagy nem egyenlő azzal, hogy jól el tudunk egymás mellett lenni. És akkor itt most az jött közben, hogy nagyon sok olyan kapcsolódást láttam már, ahol a felek között első 1-2 hónapban intenzív vonzerő, leginkább kémia alakult ki, és aztán ahhoz idő előre haladtával pedig átalakult ez inkább testvéri szeretetté, de közben mondjuk már lettek gyerekek. És akkor azért nem akarják elengedni, mert hát ott vannak a gyerekek, és persze amíg kicsik, addig károkat lehet okozni azzal, hogyha a kisgyermek életéből kiválik egyik vagy másik szülő, de amikor már felnőnek, akkor bátran lehetne, ugyanis ilyenkor az szokott működni, hogy azért jönnek létre az ilyen kapcsolatok, mert nekik egymással valamiféle adósságuk van, és azt kell törleszteni. És ezt, például egy horoszkóp ezt így mutatja nagyon gyakran, hogy ők egy olyan kezdetben intenzív vonzerővel rendelkező vagy bíró kapcsolatba kerülnek, ahol később a szeretet átalakul ilyen testvéri szeretetté,
és amikor az egyik vagy másik fél rádöbben, hogy ő nem testvért szeretett volna maga mellé társnak, na ott indul meg a kifelé külvilágban való keresgélés. És ettől például még lehet, hogy jól működik a kapcsolat, vagy lehet, hogy sok minden jól működik, de ettől ők még csak testvéri érzelemmel vannak, és a lényeg, hogy ők akkor is azért vannak együtt, hogy egymásnak az adósságot, vagy egymás felé az adósságot rendezzék. És akkor azt látjuk, hogy a középső személy pedig próbál kihátrálni az ígéreteiből. Tehát érzések szintjén megjelenik nála az, hogy ő megígérte, na is, ezt eddig nem is figyeltem, de amit eddig mondtam, az nagyon is ehhez kapcsolódik, vagy lehet, hogy pont ezért jutott így eszembe, hogy erről beszéljek, hogy tulajdonképpen amikor így összekerültek, amikor még a kémia működött, akkor ő olyan ígéreteket tett, amiből most már szeretne szabadulni, de hát az ígéret köti. És akkor még kérnék szépen a levélre. És a katonatisztre is. Igen, akármilyen szomorúsággal tölti el, akkor is elbizonytalanítja, és magányosnak érzi tőle magát. Tehát, hogy ő tartja a szavát, és mégis úgy érzi, hogy ő üres, kiüresedett, nem tudja, és akkor nem tudja, hogy mit csináljon, és akkor gondolkodik és agyal, és csak arra jut, hogy hát ő neki ez a sorsa. És elképzelhető, hogy ugye, mint mondtam, hogy ő neki valóban ez a sorsa, de nem az a sorsa, nem feltétlenül az a sorsa, hogy akkor neki élete végéig vezekelni kell, hanem lehetséges, hogy pont az a sorsa, hogy ismerje fel, és a másikkal egy olyan hát egyességet kössenek, mondjuk így, amivel egymás felé a tartozásukat le tudják. Na, és ezt így könnyű mondani, tudom, de mégis valamilyen olyan megoldást kellene keresni, ahogy a tartozásukat le tudják rendezni. És akkor megnézzük, hogy mi a helyzet a másik párnál, ők hogyan éreznek egymás iránt, és a középső személy hogyan érez az új párja iránt, vagy hát akivel nem él együtt, az iránt. Kettőt kérek erre. Hogyan érez, és a párja hogyan érez a középső személy iránt. Hát a középső személy úgy érzi, minthogyha őt valami égi kötelék kötni, és húzná újra és újra ehhez a személyhez. Tehát, hogy olyan, minthogyha ő próbálná elengedni, próbálná érzelmileg eltávolodni tőle, de nem igazán tudja. És akkor az állandóságra kérnék szépen, valószínűleg álmatlan éjszakákat is okoz neki ez, de nem véletlenül jött ki. És az utazásra is. Igen, tehát nagyon üresnek és elhagyatottnak érzi magát a társa nélkül. Itt nálam ilyenkor ez mindig a női főszemély jelöli, tehát ő nagyon érzi annak a hiányát, és reméli, hogy itt valahogyan és itt sokszorosan megjelenik az ő gondolatvilágában a sorsnak, az égieknek a támogatása, hogy valahogyan úgy tudják irányítani a dolgokat, hogy az számára egy lelki megnyugvást tudjon hozni. És közben pedig a társa, ő pedig azt úgy érzi, hogy a középső személy az már nem annyira
kitartó hűség szempontjából, tehát nem annyira elkötelezett felé, mint volt korábban. És kérnék szépen itt a tolvajra. És a hűségre is kérek. Talán azért gondolja ezt, hogy nem annyira kitartó, mert látszatra olyan, hogy nagyon visszahúzódó esetleg a középső személy, tehát úgy mutatja, de valójában pedig ott nagyon mélyek az érzések és a vágyak egymás iránt. Tehát, hogy a társ részéről, vagy a harmadik személy részéről úgy éli meg, hogy a középső személy talán nem elbizonytalanodott irányába. És milyen érdekes, megint csak azt látom, hogy itt az új társ is egy kicsit másképp látja a dolgokat, mint ahogy valójában van, bár nem annyira jár tévúton, mint akivel együtt él, mert ő viszont úgy látszik, hogy nagyon is tévúton jár, legalábbis az előbb azt mutatták a lapok, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, úgyhogy arra kérnék szépen, hogy a női fél részéről, az együtt élő társ részéről hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. 2 kérnék szépen rá. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk, és a középső személy részéről is kérek 2. Hát a társ az továbbra is a múltban ér, várja ott is az állandó csodát, tehát hogy ő úgy látom, hogy kitart amellett, hogy az ő komfortzónáját azt úgy jól éli meg, és kérnék szépen az ajándékra. És az váratlan örömre is. Hát, ő azt hiszem, ahol vannak gyerekek, ő a gyerekek megtartó erejében bízik, és ha még hogyha nem is történnek ilyen csodaszerű dolgok az életükben, akkor is úgy gondolja, hogy a közös vagyon, az anyagiak, mindaz, amit ők együtt értéket felhalmoztak, az összetartó erőt képviseli, tehát, hogy ő ilyen módon kapaszkodik a múltba, a múlt erejébe, és a középső személy viszont azt látszik, vagy részéről az látszik, hogy ő nagyon sokat gondolkodik arról a társáról, akivel együtt él. És akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről. Az özvegyasszonyra kérek. És a gondolatra is. Hát nagyon sokat gondolkodik, az már egyszer biztos. Tehát sokat gondol a együttélő társra, és sokat gondol a másik kapcsolatra is. És azt látszik, hogy akivel együtt él, az a társ iránt hát kezd elmúlni a szerelem, vagy az az érzés, vagy az jön most közben, hogy kezd lehúlni a szeméről a fátyol. Tehát, mint hogyha kezdené felismerni azt, hogy
hogy amit az előbb így elmeséltem, hogy van ilyen testvéri érzés, tehát hogy ez nem az igazi érzések, hanem ez a testvéri érzés az, amit ő érzett, vagy érez a társa iránt, és egészen más az, amit a másik személy iránt érez, viszont ennek ő nem örül, tehát attól, hogy felismeri, attól nem azt jelenti, hogy ő örül annak, hogy így vannak a dolgok. Egyszerűen azt érzékelem, mintha ő kezdene tisztán látni és érezni ebben a kapcsolatban. Jó, és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszakban. Azt nézzük meg, hogy a másik kapcsolata a középső személy részéről hogyan alakul. 2-t kérek ott is. És a harmadik személy részéről. Jaj, az jutott, így ahogy raktam ki, az jött, hogy nehogy már kezd veszekedni miatt, a házasság miatt, hogy még mindig megvan, hiszen az látszik, hogy a középső személy nem bírja elengedni ezt a kapcsolatot, és újra át akarja élni, érezni akarja azt az együttlét energiáját, amit vele él meg, amikor ő vele együtt van. És akkor kérnék szépen a gyermekre itt, hogy milyen plusz tudunk meg, plusz információt. És az örvendezésre is. Hát azt látom, hogy maga mögött hagyja ez a középső személy azokat a nézeteit, ami őt hátráltatták, hogy nyisson felé a kapcsolat felé. Ugyanakkor pedig azt is látom, hogy ő nagyon, nagyon erősen vágyódik arra, hogy ez a újrakezdés, újraindulás, ez megvalósuljon. És hát néhány esetben az meg is valósul. Én azt gondolom, hogy különösen itt erre a 2-re, tehát hogy ő menni fog a társa iránt, tehát a harmadik fél felé, ő menni és tenni fog iránta. És akkor a társ részéről pedig ugye lehetséges, és akkor ha itt vagy és nézed, akkor kérlek jól figyelj, hogy lehetséges, hogy ösztönből elkezdenéd őt szidni, meg hogy miért nem, meg mit csinál, meg mit totojázik, és én nem vagyok benne biztos, hogy ez a célra vezető, illetve attól függ, hogy mi a célod. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a bosszúságról. Igen, és a házasságra is kérnénk szépen. És ugye azt kérdeztem, hogy ki tudja, hogy mi a célod, hát itt azt mutatják a lapok, hogy gondold meg, hogy mit szeretnél te valójában. Gondold végig, hogy te mit akarsz ettől a kapcsolattól. Hogyan képzeled továbbra is? Hogy képzeled azt, hogy ilyen 3-as viszonylatban fenntartod ezt az egészet, és ha te úgy gondolod, hogy fenn akarod tartani, akkor hát egyáltalán nem valószínű, hogy célra vezető ez a lerohanom, hogy miért nem csináltál még valamit ezzel a kapcsolattal, vagy miért nem csinálsz magaddal valamit, tehát hogy ilyen számonkérő stílust, azt nem biztos, hogy azt a célt fogja szolgálni, hogy ti hosszú távon egymás felé haladjatok,
Ha viszont az a célod, hogy akkor tegyünk már pontot a dolgok végére, akkor lehet, hogy ez célra vezető, hogy lerohanod, és akkor a másik azt mondja, hogy jó, oké, akkor veszem a kalapom, és megyek máshova. Ezt is lehet, hogy te nagyon fogsz szenvedni, de hogyha leszeretnéd zárni, akkor ez megoldás lehet. És azért mondtam, hogy mi a célod, ezt el kell dönteni. Ugyanakkor pedig azt látom, hogy a harmad vagy a középső személy, ha így csinálnál, annak nem örülne, kifejezetten szomorú lenne, és lehet, hogy ennek hangot is adna, de tényleg az a lényeg, hogy te mit szeretnél elérni, illetve ésszel is kell gondolkodni, hogy mennyire van annak esélye, és attól függően, hogy mennyi ideje vagytok ilyen hármas kapcsolódásban, mert hogyha sok-sok éve, akkor sok-sok év alatt nem tudta magát eldönteni ez a középső személy, akkor ezután sem fogja. Szinte kizárt, hogy ő abból kilépjen. Ha pedig csak rövid ideje van annak, vagy rövid ideje tart ez a kettőtök közötti dolog, akkor pedig lehetséges arra várni még, hogy ő változtasson, és felismerje, hogy mire van szüksége, de ha valaki 4-5-6 éve nem tudta eldönteni, hogy ő mit akar, akkor érdemes a harmadik személynek elgondolni, hogy az ő életének az ideje, az tényleg arra van, hogy egy bizonytalan dologra várjon, mert az biztos, hogy bizonytalan, és 90%-ban nem fog megvalósulni. És itt most kifejezetten ezt érzem, hogy ezért mondtam itt azt, hogy mi a célod, ezt magadban meg kell fogalmazni, vagy célszerű lenne megfogalmazni, inkább így mondom, hogy úgy kezd újra ezt a kapcsolatot, mert itt azt látom határozottan, hogy újra indul ez a hármas kapcsolódás. És lehet, hogy a harmad vagy a középső személy mondjuk változott energiában, de akkor ennek engedj teret, hogy ezt ő valahogy megmutassa, hogy ő változott. És hogyha nő vagy, akkor pedig és úgy gondolod, hogy ez egy elszakíthatatlan kötelék, akkor viszont határozottan is minden eszközt felhasználva indulj el a női energiád megtalálása irányába, mert az az egyetlen segítség, ami számodra van. Tehát mindenképpen az a segítség, hogyha azt elkezded. És mondjuk nem elég hozzá az, hogy jó a fodrász és jó a körmös. Azt a férfi az első pillanatban fontos számára, de utána az energiát érzi, és az a lényeg tulajdonképpen egy hosszú távú kapcsolatnál, hogy milyen energiát érez. És az viszont tényleg nem elég egy ilyen külső renoválás. Jó, hát úgy látom, hogy ez a jelenlegi szituáció ez érdekes fordulatot vesz. Az együttélő társ részéről egy kicsit több odafigyelés. Tehát, hogy ne verje már át, ne ringassa már magát olyan hitbe, hogy a középső személy el akarja vele hitetni, hogy ő képes volt mindent visszacsinálni a régi múlt szerint, és akkor ez tényleg úgy van. Nem, legalábbis nem úgy mutatják a lapok, hogy minden visszatért. De neki is valószínűleg van ilyen tanulnivalója, hogy esetleg, ha ő mégis így próbálja összetartani a dolgokat, akkor neki is fontos a női energiájába való beállás, ha ő nő, beleállás, mert csak azzal tudja otthon tartani. És ez mindenkire érvényes, hogy aki így női személy nézi, hogy abba kell beleállni. Tehát, hogy jöjjenek vissza a hagyományos férfi és női energiák. És nem a szerepekről beszélek, mert azt már jól tudjuk játszani, de energiákról beszélek, amikor úgy megéljük. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, hogy megnézitek.
Ha úgy gondoljátok, hogy valami személyesen tudok számotokra valami tanácsot adni, kirakást vagy bármit, akkor kérlek a lenti elérhetőségen keressetek, és meg tudunk beszélni mindent. De hogyha csak megnéztétek a videót, azért is hálás vagyok, és köszönöm szépen, és a lájkot, és a feliratkozást is, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!